A következőre mondjuk meg, hányast adnánk, mielőtt beszélünk róla, és eláruljuk, hogy mi az. Rendben van, én a következő filmre arra 9-es. 9. Megvan. Te is megadod a 9-et? Igen, és csak azért 10 nem, mert hát azt nem adok, vagy nem tudom. Tehát most nem tudnám megérvelni, hogy miért nem 10. Te egyáltalán nem adnál 10-est. Nem, ezt csak úgy mondtam, ebbe sem menjünk bele. Viszont áruljuk el, hogy akkor miről is lesz szó. Szintén az összekötő kapocsit Elizabeth Taylor és Elizabeth Taylornak egy későbbi darabja, ahol teljesen más szerepet, teljesen más, hogy viszont olyan zseniálisan játszik, hogy nem csak minket nyűgöz le, hanem például az Oscar-díj bizottságot is. Hát ez a Nem félünk a farkastól című film egy 4 szereplős dráma Edward Albee tollából. Egy olyan darab, ami Mártáról és George-ról szól, ők a két főszereplő, akiket Elizabeth Taylor és Richard Burton játszanak. Valami szenzációsan, mondanom sem kell. Ezik mindig a leborulással, igen. De muszáj, mert jelezni kell, hogy... De nem, várját, ez nem úgy van, hogy én most nem automatikusan leborulok a filmek előtt, hanem olyan filmeket válogatunk ide, amelyek előtt nem esik nehezünkre leborulni, tudod? Igen, ez így van. A filmek többsége nem ilyen, hogy mi leborulunk előtte. Csak nem mindig én olyan zavarban vagyok, hogy vajon a hallgató arra szkeptikus-e, hogy én leborul, vagy az érdekli-e, hogy én leborulok, vagy pedig az, hogy mit tudunk mondani a filmről. De mondunk egy pár először dolgot a filmről, boruljunk, nyilván, aztán mondjunk. Ugye szerintem érdemes először leborulni, és utána megindokolni, hogy miért is olyan mélyre. Szóval azt kell tudni, hogy Elizabeth Taylor, na mindegy, azt kell tudni, hogy ez a film, a Nem félünk a farkastól, ez Martha és George borzalmasan rossz házasságáról szól. Hogyha ez jelent a ti számotokra valamit, hogy egy házasság pokoli, hogyha ennek van jelentés a számotokra, hogy infernális, akkor képzeljétek el ezt a kapcsolatot. A szerepeket azt Elizabeth Taylor és Richard Burton játsszák, akik férj és feleség voltak akkor, amikor ezt előadták, és a házasságuk az infernális volt. Tehát, hogy az ugyan gyakorlatilag az életüket játszották el ebben a darabban, ők kb. Így viszonyultak egymáshoz. Sőt, hogy ezt megfejeljem, annak idején, a 60-as években Magyarországon bemutatták ezt a darabot, mégpedig Rutkai Évával és Latinovics Zoltánnal a főszerepben, akik szintén férj és feleség voltak, és a kapcsolatuk, mondanom sem kell, pokolian rossz volt, egy bűnrossz házasságról volt szó ott is, többet ölték egymást, mint szerették, biztos, hogy amit el lehet képzelni emberileg, borzalmas egymás gyötrése, gyilkolása az ő köztük megtörtént, és hát ezt talán örültek is annak, hogy le tudják vezetni a színpadon. A Nem félünk a farkastól az egyik legjobban megírt darab valaha. Ez az amerikai drámairodalom a 20. században fényéveket vert rá az európai drámairodalomra, azt mondanom sem kell. Igen, nekem is eszembe jutott ez a dolog, hogy a európaiak szellemi fölénye, hogy ebben mennyi már csak póz, mert azért amit irodalomban is tudtak mutatni, és például drámában kifejezetten az tehát bármivel felveszi a versenyt. Hát az amerikaiak. Így van. Tehát konkrétan ez a darab ebben a szereposztásban Elizabeth Taylorral és Richard Burtonnel hát egyenesen frenetikus. Szóval hozzámentem, kiterveltem, hogy először átveszi a történelem tanszéket, és ha apu visszavonul, az egész egyetemet, érti? Annak rendje és módja szerint, amely már fel a gőz. Kézenfekvő terv, nem igaz? Olyan egyszerűnek tűnt, és apunak is tetszett az ötlet, egy darabig, mindaddig, míg jobban szemügyre nem vette a jelöltet. Dühöngsz már. És hogy jobban szemügyre vette, kezdett egyre kevésbé tetszeni neki az ötlet, mert rájött, hogy a kis George-ból hiányzik az a bizonyos valami. Hogy hiányzik belőle a szufla. Hagyd már abban. Ezt a mágában sincs. Szóval George-ból hiányzott a lendület, a rámenőség. Világ életében egy puhány volt, egy nagy határ. Elég a kutya úristeni. Remélem, George, üres volt az üveg. Tudod, hogy nem pazarolhatjuk a drága italt. A te fizetésed egy szürke tanároska nyomorúságos fizetése mellett. Szóval itt állok most ezzel a csőttömeggel, ezzel a nagy határ szerencsétlenséggel, aki feleségül vette a rektor lányát. Nem vagy képes befogni, na jó, csak tanár. Nem félünk a farkasztot, nem bántasz a pekasztot. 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 Nem félünk a farkasztot, nem bántasz. Rosszul vagyok. Itt
itt hallhattuk a Nem félünk a farkastól mondókát is, ami angol a Who's Afraid of Virginia Woolf, így hangzik ez a rigmus, ezt Eskandel, ez tulajdonképpen a címadó rigmusa ennek a darabnak. Itt hadd mondom el, most akkor nem csak Elizabeth Taylorra kapcsolatban, aki ugye itt most visszautalva arra nagyon mást játszik, mint az előző filmben, tehát tényleg nagyon meggyőző, hogy egy nagy tudású színésznő volt, hihetetlenül tényleg. Richard Burton-t sem ismertem én előtte, vagy, de láttam, de nem, hogyan, nem, így nem ugrott be, tehát most nem tudnék mondani egy filmet, hogy láttam, biztos láttam filmekben, de úgy, hogyan, most akkor felnőtt fejjel, tehát az elmúlt 10 évben, tehát döbbenetes, tehát hogy szerintem az a szín, tehát hihetetlen színészi teljesítmény. Azért te is le tudsz szamborulni. De itt, hogyan, az, van mielőtt. Nyilván. Tehát én ezt fölveszem én is a rutint. Tehát Richard Burton, aki itt, ugye mondjuk el, hogy itt ez a dráma, ez egy egyetemi környezetben játszódik. Azért azt fűzem hozzá, hogyha nem láttad a Kémek a sasfészekben című filmet. Azt szerintem láttam, ott, most, hogy mondod. Ott is a Richard Burton, ott egy akkora spillert játszik a Richard Burton, és úgy oszt, hogy még a partnerek Clint Eastwood is állandóan visszahőköl, hogy úristen ez. De, és Richard Burton, tehát ugye szóval összekapcsolva a dolgokat, tehát hogy ez egy egyetemi közegben játszódó, egyetemi kisvárosban játszódó két tanárházas pár közös részeg éjszakája. Ennek köszönhet ez egy durván intellektuális darab. Tehát ha valaki ilyeneket szeret, a gyors riposztok, a kegyetlen intellektuális játékok, tehát tényleg nagyon-nagyon nagy nívójú tudás van belevíve. Brilliáns párbeszédekbe is. És olyan érzelmi áthatottság, tehát hogy egyszerre 100%-ig emocionális és 100%-ig intellektuális. Brutális erő. Gyors közbevágások, nagy intellektuális és azt kell tudni, hogy az elején már részegek, amikor kezdődik, a végére meg annyira eláznak a darab végére, hogy már takony részegek, és ez is bele van írva a darabba, hogy hülyén reagál, nem is érti, nem is kapcsol, de közben a gátlások meg olyan mértékben feloldódnak, tehát azt kell tudni, hogy végig részegek a szereplők. Tehát az egész darab teljes hosszában részeg mindenki benne. Konkrétan. És hát olyan mélyre süllyednek az ő kapcsolatuknak a posványába. Olyan dolgokat engednek meg maguknak egymással szemben, ami már az elképzelhetetlenség határán túl van. Egy olyan párbaj zajlik Márta és George között, ami az gyakorlatilag, aminek a tétje az életük. A pszichéjük, mindaz, amit közösen felépítettek egymásban és önmagukban. Egyébként a négy szereplő közül ugye a szóval mondjam, az ember hajlamos lenne legkönnyebben elintézni kicsodát, ugye Honey-t, a fiatal házaspárból a feleséget. Az a lényeg, hogy két házaspár találkozik, és jól berúgnak egy éjszakán keresztül. Igen, egy idősebb házaspár, Richard Burton és Elizabeth Taylor, illetve a színészek nevét most nem fogom tudni felből mondani. A fiatal házaspár, ahol a fiatal színésznő egy igazi naíva, és annyira természetesen és hitelesen játsza, hogy szintén nagyon lenyűgöző, és ketten kaptak Oscar-díjat ebből a filmből. Szereplők, ők voltak Elizabeth Taylor, illetve a fiatal Honey-t játszó színésznő. Tehát, hogy ők megkapták mind a ketten az Oscar-díjat. Itt kicsit ugye nézegettem, hogy ki mire kapott Oscar-díjat. Döbbenetes volt látni, hogy Richard Burton 7-szer jelölték Oscar-díjra, és egyszer nem kapta meg. Soha nem kapta meg, pedig 7-szer jelölték. Egyetlen kérdésem lenne, az lenne a kérdésem, hogy mi az erősebb brand, Richard Burton vagy az Oscar? Igen, ilyenkor mindig ez a fő kérdés, hogy most nincs meg Richard Burtonnek az Oscar-díj, és az Oscarnak meg van Richard Burton, igen, tehát nem tudom, hogy kinek kínos ez. Úgyhogy valószínűleg itt az Oscar komoly lemaradásban van, mert a brand nívóját ez rontja. De valószínűleg arról van szó, hogy a Richard Burton az meghalt 60-valahány évesen, és nem tudták odaadni neki 80 évesen a élete legszarabb filmjére az Oscar-díjat, Vince Scorsese-nek, meg oly sok mindenkinek, vagy amikor már filmet sem képes forgatni, mert már annyira öreg szenilis, akkor hozzávágják az életmű Oscart, ahogyan például a Kirk Douglashez. Kirk Douglas se kapta meg soha az Oscart, de nem baj, még húzza, még működik a pacemaker, egy jó életmű Oscart oda lehet vágni hozzá, és kész. Megvan oldva a probléma. Hát ez Richard Burton-nel nem sikerült. Túl jó filmeket készített Hollywoodnak mindig is, ezért sose lehetett odaadni neki. Oda akartam én kiukadni ezzel, hogy Richard Burton, hogy miért is tényleg meglepő volt az, hogy ő jó színész. Ugye Richard Burton szintén nagyon karizmatikus férfias jelenség, ugye annyira, hogy Elizabeth Taylor volt a felesége 2-szer is. Ugye most megbocsáthat, hogy kicsit bulvár leszünk, ugye, hogy Elizabeth Taylornak 8 férje volt, akiből 2 volt Richard Burton, illetve Richard Burtonnek volt azt hiszem 5 vagy 6 felesége, akiből 2 Elizabeth Taylor volt, és valóban ez a pokoli házasságok annak lenyomata itt a filmben. Tehát ő egy nagyon férfias, erőteljes karakter, és itt ő egy ilyen sikertelen
egyetemi tanárt, egy ilyen, tudjátok, kardigános, nyakkendős egyetemi tanárt játszik. És tényleg nagyon meggyőzően. És mindig elhangzik vele kapcsolatban, hogy ő milyen puhány, meg milyen egy, nincs benne semmi szufla, de tényleg nincs benne semmi szufla. Én nem úgy látom ezt a figurát, mint aki benne lenne semmi szufla. Inkább csak úgy látom, mint aki nagyon szereti Mártát, és mindig megvárja, hogy Márta vigye be az első szúrást, ő pedig irdatlan kemény riposztokra képes, de sosem támad élből. Tehát, hogy Márta a kegyetlen, Márta az, akivel nem lehet együtt élni. Márta az, akit nem lehet tolerálni, nem lehet elfogadni. George pedig a szenvedő pára ő mellette, aki folyamatos gyötrelem alatt áll. Én ezt valahogy így látom. Itt kicsit szerintem muszáj lesz belemennünk még jobban, hogy mi is itt a drámai konfliktus. Ugye itt ez a pokoli házasság miért is pokoli, hiszen nem komoly kapcsolatba állítható ez egy másik film, amiről egyszer beszéltük, ez pedig a Keserű méz. Tulajdonképpen ez a film is a gyermektelenség tragédiája. Tudnélik, ez a házas pár már középkorúvá lett, a feleség máshol, például a fiatal tanár kollégák karjában próbál átmeneti örömet találni, vagy boldogságot találni. A férj feladta az ambícióit, George feladta az ambícióit, és nem épp tudott sikeresen nagy egyetemi karriert építeni, és nincsen gyermekük. Ez tulajdonképpen az, hogy semmilyen formában nem tudták megvalósítani, és hogy a saját ambíciójukat, és ez a gyermektelenség, ez nagyon erősen ki van emelve, abban, hogy ők a saját boldogtalanságukat, és azt, hogy tulajdonképpen nem bírnak már együtt élni, úgy próbálják kezelni ezt a helyzetet, hogy folyamatosan ilyen játékokat játszanak. Egymással intellektuális szerepjátékokat. Igen, játszanak. De ezek nincsenek kimondva, hogy játékok. De ezek olyan játékok. De hát a végén semmi nem tudna egyértelműen kiderülni, mikor a játékban azt lépi. Ugye azt játsszák, hogy van egy gyermekük. És akkor a vendégházaspárnak is elmondják, hogy van a gyermekük, és mesélnek a fiúkról, ezt elmesélik, azt elmeselik. És valóban nagyon sokszor nem tudjuk, hogy mi a valóság. És ez nem véletlenül van, ugye, de ezt ha mondom végig. Tehát, hogy nem véletlenül van ez, hogy játszatva van, hogy most tényleg van fiúk, nincsen fiúk. De Richard Burton úgy lép ebben a játékban a dráma végén, hogy azt mondja, hogy meghalt a fiunk. És akkor azt mondja a Márta, hogy ezt hogy tehetted? Hogyan? Nem ölheted meg? Ez nem fér bele. És mondja, de igen, megteszem, mert kegyetlen fájdalmat akar neki okozni. És a fiatal tanárnak ez a pillanat, amikor azt mondja, hogy értem. Azt hiszem, értem. És egyébként ez, tehát egyértelműen ki is van mondva, hogy a játékban gyakorlatilag egy játék rontó lépést tett a férj, ez egy nagyon tragikus dolog, itt a legvégső pokol legmélyén, illetve a másik, hogy pontosan onnan tudhatjuk, hogy nincs gyermekük, hogy ide fajult. Erről szól a dráma. Ha lenne gyermekük, nem lenne ez a megvalósulatlanságnak a pokolisága, amit ezzel a kegyetlen egymást és önmagukat való kínzással kéne kezelni. Zalázatos disznó! Te persze ugrándozhatsz, mint egy nekivadult kancsa, ledönthetsz mindent, összerugdalhatsz mindenkit, de próbálj csak más, azt nem. Te utolsó szemüste. De drágám, hisz az egészet csak a te szórakoztatásodra csináltam, pontosan a te szájad íze szerint. Azt hittem, transzba esel tőle, és a nyakamba veted magad a két rengő dinnyéddel. Na? Most aztán betelt a pohár, George. Hagyjuk ezt, Márta. Úgy, ahogy mondtam, George. Te persze megteheted, hogy egész éjszaka vedelsz, és közben mocskolsz engem, és kizsigerelsz. A rendjén van, ugye? Te kibírod! Tévedsz, nem bírom ki! Igenis kibírod, George! Ezért vettél el! Ez aljas hazugság. Hát még most se jöttél rá? Márta. Belefáradtam az osztorhozásba. Őt. Ennyi év után. Nem vagy eszedem, Márta. Én nem így akartam. Tudod egyáltalán, mit akarsz? Nem így. Nagyon is jól tudom. Nem, te beteg vagy. Na, majd én megmutatom neked, ki a beteg! Márta, majd én vigyázz, megmutatom! Márta, vigyázz! Hagyd abba, hallod! Ugyancsak harcias kedvünkben vagyunk ma. Nos, majd kicsinállak, miért végképp kirúglak. A focistáddal, azzal csinálsz ki. Hogy megbánod, hogy nem haltál meg, te is ott az autóban, te mocsok! Te meg, hogy kikotyogtad a fiunkat. Figyelmeztet. Köpök rá! Értelek, ne túlozd el! A java még csak most következik! Kettesben még valahogy elviselek, ha nem figyelek rád. És ha figyelek is, kirostálom minden szavadat, úgyhogy valójában nem is hallak. De te új útra tértél az utóbbi pár száz évben, és ez kezd sok lenni. Túl sok. Nem mondanám, hogy itt nem egy játékról van szó a gyerek kapcsán. Arról van szó, hogy Márta tényleg beteg. Ténylegesen beteg. És
kényszerképzetei vannak, és önhazugságai vannak, amiket beképzel magának. És azt várja el George-tól, hogy ezekhez asszisztáljon. George pedig annyira szereti a feleségét, hogy ezt megteszi, belemegy ebbe. És kiszolgálja az ő tévképzeteit, kvázi, hogy van egy gyerek, akit lehet szeretni, akit e fölé a mocskos, undorító szemét kapcsolat fölé lehet emelni valahogy, mint hogy aki száraz lábbal sétál át a vörös tengeren, ez lenne ez a kis arany szőke hajú kis Jimmy fiú, akit kitalált Márta. És egyetlen egy feltétellel George bele is megy abba, hogy játszunk papás-mamást, az a feltétel, hogy soha senkinek nem szabad elmondani, hogy nekik van. Tehát nem szabad kikotyogni kvázi a fiút, kvázi nem szabad kikotyogni, hiszen nyilvánvalóan nincs gyerekük, kvázi nem szabad kikotyogni, hogy Márta bizony skizoid. Tehát, hogy egy kicsit bolond. Tehát konkrétan van egy gyerek a fejében, akit nevelget. Valójában pedig nincs gyereke, és George annyira szereti őt, és ez a rettentő súlyos drámája George-nak, akinek a magyar hangja a filmben Kállai Ferenc, és brilliáns, ezt is hozzá kell fűzni. Ez a drámája ennek, hogy és George végül megöli a gyereket pusztán, és nem azért öli meg elsősorban, hogy megbosszulja Mártán, hogy kikotyogta a gyerek létezését, mert hogy Márta volt az, aki a játékot elrontotta, és erre ő csak válaszul megöli a gyereket, hanem erre csak hivatkozik Mártával szemben, kvázi mint a játékszabályt megmagyarázva. Hanem itt elsősorban arról van szó, hogy Márta lefekszik a fiatal tanárocskával, és George-nál betelik a pohár. Tehát George úgy érzi, hogy itt most már elég, tehát hogy elég a megaláztatásból. Hát Márta gyakorlatilag kasztrálta George-ot. Tehát amikor Márta arról beszél, hogy te egy puhány vagy, nem vagy egy rendes férfi, Márta mondja neki, hogy ha egyáltalán léteznél, már rég elváltam volna tőled. Tehát, hogy de George-ot Márta tette ilyenné. Tehát Márta volt az, aki kasztrálta George-ot azzal, hogy gyakorlatilag a férfiasságát napi szinten rombolta, roncsolta, taposta, tiporta széjjel. Nem bánom, ha kiteregeted a szennyesedet, azaz bánom, de beletörődtem már. De hogy újabban kizárólag a fantáziádra hallgatsz, az... Nem igaz. Így van. Fá! Hát folytasd a játékaidat, de egyszer George, aztán... Figyelsz te néha magadra. Olyan átkozott, hogy nyakat tekerten beszélsz, mint ha valamelyik hülye előadásodat kitálnál. Kezd komolyan aggasztani. Az elmeállapotot... Amiatt ne fájjon a fejed, szívecském. Be kell, hogy rakjalak. Micsoda? Beraklak egy intézetbe. Falrengető humorod van. Csak így tudlak kikészíteni. Nem kell ezen törnöd magad, George, már kikészítettél. Az ezer év veled épp elég volt hozzá. Igen, tehát itt a nagy, szerintem párhuzamba állítható némest a vadkacsával ez. Én nem mondanám azt a, vagy ezzel ugye az ibzeni hagyományal, ami az életünk nagy, hogyha önhazugságairól beszélő drámákkal, a vadkacsa az, ami azt hiszem gimiben kötelező olvasány, tehát arra lehet itt hivatkozni bátran. Én nem mondanám azt, hogy skizofréniáról van szó, és azt sem mondanám, hogy pusztán a szónak a hétköznap értelmében játékról van szó. Nem, azokról a nagyon mély egzisztenciális játékokról van szó, amely mindannyiunk elme baja az, hogy kényszeresen be kell csapjuk magunkat, és néha tudjuk, hogy hazugságban élünk, néha viszont elhisszük teljes énünkkel. Igen, de nem azt mondtam, hogy skizofrén, hanem azt mondtam, hogy skizoid. Tehát azt mondtam, hogy van egy alternatív valóság a fejében, amit futtat párhuzamosan ezzel a külső valósággal, hogy ezt el tudja viselni. Ez eufémizmus. Ez pont mindannyiunknak van egy alternatív valóság, sőt nem egy. Több alternatív. Viszonylag kevesen beszélünk képzelt, kitalált személyekről, meg de a dráma, én azt hiszem, hogy és ez nem csak itt, hanem akár Ibzenné, a dráma pont ennek a felnagyításnak az eszközével próbálja megmutatni azt, hogy milyen könnyű a hétköznapi életnek ilyen tragédiáiba belefutni. Tudja meg az egész világ! Köszönök mindenre és kívülsöm, és akkor a botrány csapok, amilyen még nem volt ezen a földön! Ráfizetsz erre a játékra. Ez fenyegetés? Igen, fenyegetés. Állok elébe szíven. Vigyázz, Márta, rongyjátékra. Ahhoz férfi kell, akiben van szopla. Háború? Totális. És ekkor kezdődik meg a totális háború, és ekkor jön a szex, és ekkor jön a gyilkosság, és ekkor jön minden, de minden valahogy el van emelve a konkrét síktól, és minden, hogy mondjam, ha akartok látni embereket a lényüknek a legvégső kis rongyából is kivetkőzni, tehát hogyha akartok látni olyan emberi kapcsolatokat lecsupaszítva a csontig,
akkor ezt a filmet, ezt mindenképpen nézzétek meg. Tehát ez, én azt gondolom egyébként, hogy nincsen olyan, tehát azt mondod, hogy ez egy nagyon intellektuális film. Én meg azt mondom, hogy szerintem nincs olyan ember, vagy nincs olyan intellektusú ember, vagy nincs olyan ízlésű ember, aki ezt a filmet ne élvezné, mert egyszerűen parádés. Tehát, hogy nincs olyan jelenet, amelyikben ne érez. Tehát, hogy azt, amikor emberek teljes mértékben kivetkőznek magukból, és mégsem ripacskodás az egész, hanem mégis igazi, brutális erejű dráma a szó legigazibb értelmében. Szóval az igazából nem is, tehát, hogy a Richard Burton ráadásul az az alázat, amivel jelen van, talán egy kicsit olyan, mintha Richard Burton játszaná ezt, ebben a filmben azt, amit a Nem félünk a farkastól című filmben Elizabeth Taylor. És mintha Elizabeth Taylor játszaná azt ebben a filmben, amit a másik filmben pedig a Paul Newman. Tehát, hogy a meghiúsult szerelem és a meghiúsult vonzódásnak a kudarca és az a gyötrelem, amit a szerelmes fél kiáll a szerelméért, és a szerelemnek a reménytelensége, és az ember akaratának és vágyának a képtelensége, és ennek a mélységes drámája. Szerintem ez igazából az a tény, hogy 9-est adtunk erre a filmre, azt nem mindent elmond. Nagyon kevés olyan igazán klasszikus film van, amit jobb szívvel tudnék ajánlani a kedves hallgatóknak, mint a Nem félünk a farkastól című film, és azt még hozzá kell fűzni ehhez, hogy az a Mike Nichols rendezte ezt a filmet, aki például a Diploma előtt című filmet rendezte, amiben ugye Anne Bancroft és Dustin Hoffman játszanak, vagy aki nem olyan régen rendezte például az Angyalok Amerikában című sorozatot, vagy hogy más nem említsek, ő rendezte például a Közelebb című drámát, ami is szintén nem olyan régen, és nagyon-nagyon hasonló témában, tehát ilyen nagyon mélyen magánéleti témában, és szintén egy dráma feldolgozása, amiben többek között a Julia Roberts meg a Clive Owen játszanak. Szóval ez egy egészen kiváló rendezés, hát azt fontos tudni róla, hogy most már nagyon öregen rendezi ezeket a filmeket, rendezi például Natalie Portman, annak idején meg nagyon fiatalon rendezte Elizabeth Taylort és Richard Burton-t, de ő mindig ezt a magánéleti gyötrődést, és általában nagyon sok drámát filmesít meg, tehát őre azért érdemes odafigyelni, tehát az ő személyében, Mike Nichols személyében egy egészen kiváló rendezőt tisztelhetünk, úgyhogy mindannyian nézzétek meg ezt a filmet, hogyha van rá egy módotok, ha pedig nincs, akkor meg még inkább.